Mi bajod? Senki se lögdesse Flót. Magic, nyugi! Semmi baj, hagyd békén! Miért állítottál meg, Flo? Megtanítottam volna a jó modorra azt a fiút. Nem akartam, hogy megijeszte a morgásod. De az ő hibája, Flo. Ő kezdte. Tudom, piszkál már egy ideje. Ilyenek a fiúk. Mi? Miért piszkál az a fiú? Nem tudom, Spot. Csak azt tudom, hogy a neve Kevin, de szerencsére másik osztályba jár. Hogy nem tudtam róla, hogy piszkál? Úgy látom, hogy eleged van ebből a srácból. Nem miattam aggódj, Amy hercegnőre kell koncentrálnunk. Ó, rendben, ha te mondod, Flo. Ha már Amy-nél tartunk, segítségre lesz szükségünk. A sintért nehéz szóra bírni, szóljunk apukádnak. Igaz, de hogy magyarázzuk el, hogy Amy mennyire fontos, anélkül, hogy elárulnánk zsebkirályságot? Igazad van, Flo. De mi van a rendőrséggel? Tényleg, jó ötlet! Ők letartóztathatnák a sintért. Nem lehet. Engedélye van, hogy eladja az összegyűjtött állatokat. A rendőrség teljesen tehetetlen. Akkor mégis kihez forduljunk? Ez az, másodszor is talált. Már megint az a srác. Móresre tanítom. Csak nyugi, majd én elintézem. Elegem van belőled! Miért nem hagysz békén? Megbántottalak? Engem, nem, én... Mondtam valamit? Gyerünk, miért nem válaszolsz? Hagyj békén, ne piszkálj. Ki hitte volna, hogy Kevinnek kedvenc kell? Na, egy tigris, aki fenékbe harapja. Igaz, hogy nem szeretjük, de szereznünk kell neki egy kedvencet. Tudom, bár utálom az ötletet, de igazad van. Spot, el kell mennünk zsebvárosba, te addig gondolkodj, meg kell mentenünk Amy-t. Majd kitalálok valami okosat. Nincs itt senki, mehetünk. A kutyusom és én örökké együtt csak erre vágyom. Flo és én örökké együtt csak erre vágyom. Nem mondhatnám, hogy kedvelem Kevint, ez igaz. Kedvelni? Én egyenesen utálom. Ha belegondolok, hogy mennyi ideje kínozza már Flót. Rossz gyereknek hangzik. Ismerem az ilyet. Akkor is kell találnunk egy nekivaló kedvencet, és azt is fogjuk tenni, ugye, barátaim? Igen. Világos? Igen, világos. Hé, nézzétek csak, mozog a zsebszikon. Egy könyv? A zsebillemkönyv arról szól, hogyan viselkedj zsebkirályságban. Nagyon hasznos. És aki szerezte, Bella, egy koli, aki az egész királyságban híres. Emlékszem rá. Bella remek illemtanár. Sokunknak segített, még a nehéz fejűeknek is. Kinek így, kinek úgy. Azért az igazán fura, hogy a zsebszikon kölyök helyett egy könyvet mutatott. Hát a zsebillem egy illemről szóló könyv, és ha valakinek szüksége van rá, az Kevin. Igazad van, és ez a Bella Kevinhez illő kedvencnek tűnik. Ne vesztegessük az időnket, keressük meg! Menjetek, én maradok és őrzöm a kastélyt. Szó se lehet róla, Csíró. Tovább jártál Bella óráira, mint bármelyikünk. Te ismered a legjobban. Igen, csukott szemmel is oda találsz. Ó, rendben. Essünk túl rajta gyorsan. Sok szerencsét! Undok Bella, olyan pontos és jól nevelt, utáltam az óráira járni. Te jártál Bellához illemórákra? Amy húgom kényszerített, mert állítólag néha rosszul viselkedtem. Akkor érthető. Igen, Bella megtanított viselkedni nyilvánosan, de nem tudott megváltoztatni, bárhogy is próbálta. Igazad van, észrevettük. Mit akarsz ezzel mondani? Jó, hogy ugyanolyan maradtál, mint előtte. Amilyennek mind szeretünk, ez az igazság. Biztos, hogy ezt akartad mondani? Szerencsétek, hogy nincs időm erre a csacskaságra.
Jó ötletem támadt, ezúttal nem menekül Flo. Hát itt vagyunk, Bella házánál. Ezt nevezem, milyen gyönyörű kis ház. És egyben iskola. Bella itt tartja az illemóráit. Akkor menjünk be. Osztály, ma az étkezésnél való viselkedésről Úgy lesz tűnik, szó. Bella éppen órát Várjunk, tart. amíg végez. Látni akarom, hogyan tanít. Az illem elsősorban a mások iránti tisztelet. Bárhol legyél is, legyen az otthon, az utcán, barátokkal vagy idegenekkel. Akár játszol, akár eszel. Mint látjátok, finom vacsorát készítettek. Állj! Amikor eszünk, tisztelettel tesszük, vagyis kivárjuk a sorunkat. Gyere, Bradipó! Csak akkor ehettek, ha Bradipó befejezte, érthető? De ő csiga lassú, és én nagyon éhes vagyok. Az illem türelmet is jelent. Türelem, kedveseim! Bradipó, lennél szíves sietni, kérlek. Csak nyugalom, zsiri. Keserű, ez nem gyümölcs. Nos, legyen ez tanulság a számotokra. Köszönöm, Bradipó, elmehetsz, viszlát! Mostantól, amikor nem akartok illedelmesek lenni, emlékezzetek erre az ízre. Igen, Bella. Mehettek, befejeztük! Miért nem hagyod abba? Nem vagy túl kedves. Te sem vagy túl kedves. Érdekes. Érdekel, most mit csinál? Grafio, Ungia, mi folyik itt? Mi a baj? Grafio meglökött. Miért csináltad? Bántani akartad? Én csak azt az Lökés helyett miért nem kéred meg szépen? Hát én nem tudom, hogy kell. Mit szólnál, ha Grafio kedves lenne hozzád? Jobb lenne, mint hogy löktös. Bravo! Tudom, hogy csak a barátja akarsz lenni. Ha? Kibékültek? Így már jobb. Emlékezzetek, sokkal jobb barátoknak lenni, mint ellenségeknek. Most már menjetek! Remek illemtanár vagy, Bella. Ó, ez semmiség, tényleg. Semmiség, épp összeverekedtek volna, de te kibékítetted őket. Néha komisz viselkedés mögé bújjunk, hogy leplezzük, ha tetszik nekünk valaki. Egy fiú az iskolában pont így bánik velem, csak nem azt mondod, hogy... Kedvel téged, ez biztos. Ó, Ez badorság, Kevin idegesítő kölyök. Ennyi az egész. mindegy, igazából pont ezért jöttünk. Akkor kövessetek az irodámba. Tényleg azt gondolod, hogy ideális kutya lennék Kevin mellé? Teljesen, Bella, 100%. Ez csodálatos új barátom lesz. Sokszor álmodtam erről, nem hittem, hogy valóra válik. Csak ne ítélj elhamarkodottan. Igazán megérdemled, Bella. Köszönöm szépen, William. Csíró, ugye már nem haragszol rám? Én? Persze, hogy nem, Bella. Tudjátok, sok munkámba került megnevelni Csírót. Nem kéne felhozni a múltat. Végül ő lett az egyik legjobb tanítványom. Tényleg? És biztos vagyok benne, hogy a nagyvárosi barátom is illedelmes lesz. Bella, már mondtam, szavamra az a kölyök javíthatatlan. Tévedsz, Magic. Megfelelő módszerrel mindenkit lehet illemre tanítani. Próbáld ki ezeken. Flo, vigyázz a barátság szívre! Nem bíztok bennem, nem a bizsú érdekel. Ezt miért higgyük el? Eddig mindig hazudtál nekünk. Azt mondtad, bárki tanulhat illemet, ugye? Pontosan. Mindenki rajta kívül. Te vagy az egyetlen kudarcom. Hogy merészeled? Bár sosem kedveltelek, a végén megtanultam viselkedni. Nem, csak azt, hogyan mímed. Nem tudtam megtanítani, hogyan legyél jó és őszinte. A jómodor kedvesség nélkül mit sem ér. Nem magam miatt jöttem, hanem egy kihívás miatt. Mielőtt elmész a nagyvárosba, tanítsd meg ezt a két ostobát az illemre. Vagy nem vagy képes rá? Bella, nem muszáj megtenned. Ima csak minket akar késleltetni. Hát, ha nem hiszed, hogy menni fog, akkor viszlát. Köszönöm, Flo. Amikor találkoztunk, tudtam, hogy olyan különleges vagy, mint mondják. Királyságunk szeretetre és egymás tiszteletére épült, és ezek az illem alapjai is. Nem hagyhatom, hogy Ima kifigurázza őket. Megértem, Bella, és biztos, hogy képes leszel illemre tanítani ezt a két üres fejűt. Köszönöm, Flo. Amikor találkoztunk, tudtam, hogy olyan különleges vagy, mint mondják.
Ez azt jelenti, hogy mi addig kereshetünk egy varázscseppet. Varázscseppet mondtál? Úgy hallottuk, hogy van egy a szavannán. Ha akarjátok, megmutatjuk. Úgyis arra megyünk. Rendben, köszönjük. Flo, maradj itt, és tartsd nyitva a szemed. Jobb, ha nem tanultak semmi illemet. Viselkedjetek úgy, mint két idióta. Akkor Bella nem mehet el, és lesz időm ellopni a barátság szívet. Ne aggódj, idióták vagyunk. Igen, idióták. Jó, így kellettek nekem gonoszul és idegesítőn. Bellának esélye sincs, ez alkalommal én nyerek. Kifinomult kölyök. Jó modor. Hangeri. Második rész. Szóval először a tartást gyakoroljuk. Nehezebb, mint hittem, szerintem is. Csönd és figyeljetek, menjetek végig a pályán a könyveket egyensúlyozva. Anélkül, hogy leesnének. Áll magasan, értitek? Mit csináltok? Rosszul kellene mennie. Hallottad? Gyerünk, ejtsd már le! Miért én vagyok a kék balmancsos? A természetedből fakad. Borzasztóak. Szerintem szándékosan. Elég volt. Elsőre nem is rossz, majd gyakorlással jobb lesz. Az illemétkezésnél alapvető szépen enni egyenlő az étel ízlelésével, kiélvezésével. Jó modor, úgy esznek, mint két vadállat. Szerintem kicsit hiányosak ezek a módszerek. Sajnos nem olyan, mint a nővére, ugye, Flo? Rendben, csak így tovább. Az első két lecke nem ment valami jól, de hiszem, hogy 100%-ot nyújtotok. Beszéljünk az udvarlásról. Egy hölgy szívéhez az illemen keresztül vezet az út. Kinek kell lecke? Igazán őcsábász vagyok. Testvér, hallgass csak. Ez csak így vagy. Akkor lássuk, mit tudtok. Emlékezzetek, hogy a legfontosabb a kedvesség. Először Zul kezdi. Nefény, nem a te hibád. Rajtuk nem lehet segíteni. Reménytelenek. Úgy tűnik, végleg elfelejtheted a nagyvárost. De tudok valakit, aki segíthet. Hadd találjam ki, Ima, segítesz, mert... Meg akarom szerezni a barátság szívet. Mindjárt ott vagyunk. Gyönyörű! Évek óta nem jártam zsebkirályságnak ezen a részén. Bocs, de a dzsungel nem nekem való. Mindjárt ott vagyunk. A varázscsepp abban a tóban van. A krokodilok között Nyugi, ezek csak vízilovak. csak vízilovak? Akkor a varázscsepp megszerzése gyerekjáték lesz. Hé, szeretnek együtt lenni, nem? Igazad van, a varázscsepp megtalálása nem lesz egyszerű, nem is látni vizet. Hadd csak rám. Hello, a nevem Csíró a királyi testőrségtől, és szeretnénk megkeresni valamit a tóban. Szerintetek értették, amit mondtam? Nem tudom, Csíró. Jól értettünk, csak nincs szándékunkban elmenni. De miért? A főnök elment a rokonaihoz, és azt mondta, itt várjunk rá a víznél. És mikor ér vissza a főnökötök? Úgy 1 vagy 2 hónap múlva. Mi nem várhatunk hónapokat. Ó, rendben, maradjatok, csak akkor is megtalálom. Várj, ne kapkodj, gyere vissza! Bocsánat, Veszélyes! félre az útból. Kérem, felakadtam, ezek a tomporok nem mozdulnak. Mondtam, hogy ne siessd el! Segít! Nyugi, Csíró, ne félj, megtalálom a varázscseppet, aztán kiszedlek onnan a tomporok közül. Hogyan fogod itt megtalálni? Egyszerű, felülről. Ezt nézd! Bocsánat, hopp, hopp, hopp. Bocsi! Szabadság elé. Látnom kéne a cseppet innen, de nem látok semmit, sajnos semmit. Ha csak ki tudnál innen szedni. Miért mozognak? Nem tudom. Ez ura, Csíró? Talán mert itt vagyunk. Nem tudom. Sikeres a terv. Mostantól tiétek a tó. De hogy győzzétek meg őket, hogy menjenek ki a vízből? Sokat tanultunk a meggyőzésről Bellától. Jobb a barát, mint az ellenség. Gyerünk, ne vesztegessük az időt, keressük a varázscseppet. Akkor 3-ra lemerülünk, jó? 1, 2 és 3! Jó van, menjünk vissza Flóhoz. Remélem Bella megnevelte a 2 többfejűt. Feladom. Akkor vesztettünk.
Lettél, Miss Tökéletes! Bella, nem adhatod még fel. Sajnálom, Imának igaza volt, nem lehet mindenkit illemre tanítani, allergiásak rá. De mit tegyünk? Ima elveszi a barátságszív másik felét is. Van egy ötletem. Beletöröttél, hogy ide kell adnod a barátság szívet? Még nem nyertél, Ima. Tévedsz. Bella nem tudta megnevelni Zult és Gortot, ahogy megjósoltam. Szerinted nem, de szerintem sikerült. Hogy érted, hogy sikerült? Te is láthattad. Még hátra van a vizsga. Pontosan milyen vizsga van még hátra? Ki kell állniuk 3 próbát, minden tantárgyból egyet. Én döntök a sorrendről. Ennyiken sem megyünk át. Vesztegeted az idődet, mindet elbukják! Ha ez igaz, nem kell félned. Nincs mit veszítened. Én semmitől sem félek, kislány, soha semmitől. Akkor elfogadod, Ima? Mi jó? Csináljuk! Vigyázz, Flo, csak óvatosan! Jó, adj pár percet, hogy felkészüljünk a vizsgára. Flo, miért csináltad ezt? Most már biztos, hogy vesztünk. Zulnak és Gortnak esélye sincs. Még nem tudjátok az ötletemet. Hallgassátok! Kezdjük! Nyújtsátok a legrosszabb! Számították leszünk. Zul, Gort, gyertek ide, kezdjük el! Remek, éhesen vagyunk, mint az előtt. Nem, megváltozott a sorrend. Az első feladat a csábítás. Kezdjük! Hölgyeim! Ők honnan jöttek elő? Nem tudom. És nem is érdekel. Édes az anyakörv. És a fülbevalók? Édesek ezek a fiúk. És még édesebbek lennének, ha elhívnának vacsizni. Természetesen elhívunk. Ha szeretnétek. Tessék, hölgyeim. Mi a baj veletek? Ne legyetek illedelmesek! Így nem kell bepiszkolnod a gyönyörű mancsát. Köszönöm, nagyon kedves. Szép tőled, hogy ilyen udvariasok az asztalnál. Ezek teljesen megőrültek! Ki hitte volna? A szerelem ereje. Milyen undorító! Ez neked köszönhető, Flo, köszönöm. Emlékeztem a bölcs szavaidra, bárki tanulhat. Ameddig jó oka van rá. Helyetben nem tenném. Az uncsi osztag! Miattad van a hercegnő a nagyvárosban. És bármit megteszek, hogy minél tovább maradjon is ott! Szeretem barátod zsebvárosból, hidd el, várom egy kucsuli téged. Soha nem leszel már szomorú, hisz gyönyörűség ez a világú. Hogyha felkelsz reggel az A barátság ceremóniát ezennel megkezdem. egy jó barát, ki mindig örül, ki zsebvárosi szemekkel néz, és ő majd követni fog bárhová mész, és meg A barátság szív fénye mutassa az utat a varázsszökők úton át a nagyvárosba. igen, ő egyedül érted én. Szeretem barátod, zsebvárosból, hidd el, várom egy kucsuli téged. Soha nem leszel már szomorú, hisz gyönyörűség ez a világú. Maradod szeretni, Mi történik? jó érzés. Ez mit jelent? Nem látunk semmit. Hát persze, értem már. Segítenem kell Bellának megnevelni Kevint. Igaz is, Flo. A gyerek gonosz volt vele. Vissza kell mennünk a nagyvárosba, és nem feledkezünk el a hercegnőről sem. Úgy értem én? Hé, mi baja van? Talán azt mondja, hogy ahelyett, hogy a hajamat húzigálod, inkább fogjunk kezet. Hát igaza van, nagyon sajnálom, Flo. Fura, de a kutya segített belátnom, hogy nagyon nagyot hibáztam. Hát jobb későn, mint soha, Kevin. Remélem most már... Lehetünk barátok. Ne vidd túlzásba, oké?
Egész nap azon gondolkodtam, hogy ki segíthetne. De nincs ötletem. Akkor magunknak kell csinálnunk. Magunknak, de képesek vagyunk rá? Ebben a pillanatban kezdődik a hercegnő hadművelet. A mindenem Magyar hangok. Nádorfi Krisztina, Csőre Gábor, Seszák Szabolcs, Bartóci Attila, Csuha Bori, Erdős Borcsa, Orosz Helga, Bodor Erzsébet, Németh Borbála, Schneider Zoltán, Sótonyi Gábor. Magyar szöveg Modula Zsuzsa, hangmérnök Házi Sándor, vágó Filipár Éva, gyártásvezető Újvédi Zsuzsa, szinkronrendező Somló Andrea Éva, produkciós vezető Németh Napsugár. A szinkront az SDI Media Hungary készítette. Nézd csak a színedbe, én ott várok rád, hogyha jól keresed. Kérdezd a szíved,